Most pedig mikrofonos szólítom Gazdag Attilát, a Nagykanizsai Amatőr Csillagászat Egyesület elnökét. Köszönjük szépen Zoltán atyának az áldást. Mint itt a bejáratnál elhelyeztünk egy plakátot, ugye újabb kapu nyílt az univerzumra, ezzel a címmel, tehát valóban egy újabb kapu nyílt az univerzumra. És hát ezt a csillagdát nem csak magunknak építettük természetesen, hanem pontosan az volt a célja, hogy bemutassuk az embereknek azt, ami a fejük fölött van, és távcső nélkül nem lehet látni. A legnagyobb élményünk az volt, mikor ide kijöttünk először ide erre a telekre, és még nem volt itt semmi, csak fű, és lelkesen nyíltuk fűnyíróval, és kihoztunk egy távcsövet, és pont azt hiszem nőnap volt, és itt a hegyen a hegyiek mulatoztak, és átinvitáltuk őket egy távcsövezésre, mert nagyon fantasztikus ég volt, és jött egy öreg bácsi, 80 éves volt, és az Orion köröt néztük, és benézett a távcsőbe, és azt mondta, hogy fiam, én már annyi mindent megértem, de ilyen szépet még nem láttam. Hát ez az a mozgató rugó, amiért most itt ázunk az esőbe, és hát nagyon sajnálom, hogy ilyen idő van, de hát ezt mi nem tudtuk elintézni. A helyiek már tudják, hogy ha itt mi rendezvényt csinálunk, akkor esni fog az eső, de inkább most essen az eső, én azt mondom, mint egy napfolyatkozáskor. Ugyanis 2081-ben pontosan ezen a ponton a Holdnak az árnyéka át fog vonulni, és az obszervatóriumból, hát mi már nem, de a jövő nemzedéke, akit remélem itt majd belekukkantanak a távcsőbe, és ők is amatőr csillagászok lesznek, mint mi. Azt mondják, hogy de jó, hogy ezt annak idején átadták, ezt a csillagvizsgálót, és milyen jó helyre épült. Ez egy nagyon szép helyen van az obszervatórium, nagyon szép az esti égbolt, nagyon szép a nappal égbolt, és hát reméljük az esti égbolt szépsége nagyon sokáig végig kísér minket, tehát nem lesz fényszennyezés, nem lesz olyan, ami elrontaná. Itt a helyiek azért nagyon a segítségünkre vannak, tehát megpróbálnak ehhez igazodni, és hát természetesen, mint mondtam, ezt a csillagdát nem csak magunknak építettük. A célunk az, hogy mindjárt áll az eső. A célunk az, hogy ide lelkes diákok, idősek, akár 100 éves bácsikák jöjjenek föl, és nézzenek bele a távcsőbe, és azt mondhassák, mint az a 80 éves bácsi, hogy fiam, milyen szépet még nem láttam. Most ugye még itt a megnyitás előtt volt már egy kis bemutató, és akik feljöttek, hát azoknak nagyon tátva maradt a szája, nekünk is, szó se róla, tehát fantasztikus a műszer, fantasztikus az esti ég, és én nagyon örülök, hogy itt lehetünk, és szeretnénk belefolyni a Becsehely kulturális programokba, tehát így, mint hogy csillagvizsgálóba itt lehet jönni, nézelődni, és hogyha valaki meglát minket, és nyitva, éppen le van tolva a kupola, nyugodtan jöjjön be hozzánk, és nézze meg, és kérdezze meg, hogy mit lehet nézni, mert nagyon szeretettel várjuk, és meg fogjuk neki mutatni azt, amit éppen lehet látni. Úgyhogy én szeretettel várok mindenkit. Természetesen még azt is el kell mondanom, hogy az eső ide vagy oda, mindenki be van pucolódva ide-oda, de hát én főztem itt egy nagy adag bográcsgulyást, úgyhogy majd a megnyitó után remélem, hogy mindenki marad és megkóstolja, hogy milyen a csillagász gulyás. Köszönöm.